első olimpiádra készülsz, és eljött a nap, amikor utaztok Párizsba, milyen érzések kavarognak benned? Jó érzések vannak bennem, izgatottság, két nap múlva játszok az első meccset, és full fókuszban vagyok, én is, meg szerintem az egész csapat. Nagyon várom már, hogy kezdjük, és hogy megéljem ezt az egészet. Nagyon-nagyon jó érzés, nyilván izgatottan várom már, hogy mi lesz kint, de ugyanúgy kell felfogni, mint bármilyen más világverseny, csak a körítés más. Mennyire vagy izgatott? Nagyon, egész éjszaka az voltam. Nem aludtál? Hát nem sokat. Én aludtam, mint a bunda, lefeküdtem, és úgy éreztem, hogy két perc múlva arra kellek, hogy szól az ébresztő, mert kolei az indulás. Nagyon jól alszom, nagyon kevésszer szokott ez befolyásolni, hogy valamiért izgulok, vagy stresszelek. Amikor kihirdette Varga Zsolt a keretet, és megtudtad, hogy te utazol az olimpiára, azt hogy fogadtad, mi volt az első reakció, kivel osztottad meg ezt a remek hírt? Nyilván először a családdal és a párommal, de nagyon-nagyon örültem, tényleg kisgyerekkorom óta erre készültem, hogy egyszer olimpián védhessek, és most ez megadatik, tényleg fantasztikus érzés. Nyilván nagyon örültem, és olyan érzésem volt, hogy jó, hát akkor menjünk és csináljuk, csak akkor még volt igazából 3 hét hátra a felkészülésből, úgyhogy eléggé vissza kellett fognom magamat, de nagyon örültem neki. És a felkészülésre kemény volt? Kemény, de elrepült pikpak, szóval én azt hittem, hogy nagyon kemény és hosszú lesz, de jó hangulatban telt, úgyhogy főleg az utolsó hetek már inkább utazással, és így nagyon gyorsan álltam. Hogyan képzeled el az olimpia milliójét? Sokat gondolkodtam már ezen, nyilván nagy lesz a felhajtás, olimpiai falu, sok sportoló, de tényleg ezzel nem szabad foglalkozni, nem turistaként megyünk ki, hanem maximálisan a feladatainkra koncentrálunk. Vasárnap lesz az első mérkőzésetek, mennyire várod, illetve előtte lesz-e időtök arra, hogy elmenjetek még a megnyitó ünnepségre, ami a ma este lesz? A megnyitó ünnepségre nem megyünk, de nyilván az első meccset már várom, ugye a franciákkal kezdünk, hát van miért visszavágni, tehát izgatottak vagyunk, és nem lehet más cél, csak a győzelem. Várjátok olyan szempontból is ezt a mérkőzést akkor, hogy presztízs ugye a világbajnokságon elszenvedett vereség után? Abszolút, persze, vissza kell vágni nekik, és hát nincs is jobb alkalom, mint egy olimpián. Nekem biztos benne van a fejemben, és azt gondolom a többieknek is, vagy remélem, hogy a többieknek is. Plusz most ezen a Domino Transkupán is csak egy X-et értünk el ellenük, vagy egy döntetlent. Én meg szeretném mutatni, hogy mi jobb csapat vagyunk náluk, mert jobb csapat vagyunk náluk, és de ez ki kell, hogy jöjjön vasárnap este is. Igen, van törleszteni valónk, de azért nem kell, hogy ez egy teher legyen, hanem inkább egy felszabadultságérzés kell, hogy elfogjon minket szerintem, hogy azért most hazai közönséggel előtt verhettük őket meg. Már ezt a terhet említetted, az, hogy ugye a médiában is a szurkolók részéről sokan a érmet várnak tőletek, ugye magatoktól is, ezt nem is titkoljátok, ez mekkora terhet rak a vállatokra? Én nem tehernek érzem, ugyanis ugye ebben nőttem fel, hogy mindig volt valami elvárás, és inkább ez egy pozitív doping. Hogy érzed, milyen a csapat kohézió az olimpia előtt? Úgy gondolom, hogy jó úton járunk, tényleg mindenki szeret mindenkit. Csiszolódunk még a csoportmeccseken, aztán várjuk a negyeddöntőt izgatottan. Szerintem nagyon jó. Dolgoztunk ezen a múlt hétvégén, illetve a felkészülés elejétől kezdve ez is fő szempont volt, hogy jó hangulatban és szeressük egymást. Szerintem mindent megtettünk, úgyhogy én örülök és pozitívan állok hozzá. Ugye a magyar férfi vízilabda válogatott azért nagy népszerűségnek körben itthon. Azt te mennyire érzed, hogy külön téged is mennyire szeretnek a szurkolók? Mert úgy tűnik, hogy igazi közönségkedvenc lettél itt az elmúlt években. Érzem egyébként, a világbajnokság után is éreztem, azóta is nagyon jól esik, hogy egyébként sokan jönnek oda hozzám. Amikor a válogatottal vagyunk, akkor az egy ilyen még kiemeltebb figyelmet kapunk, de élvezem az egészet, és nagyon jól esik. Nagyon sok csomag van itt körülötted, van-e olyan kis tárgy, amit elraktál a bőröndökbe, és anélkül nem indulsz el sehová, mert hogy erőt ad neked egy világversenyen? Nekem nincsen ilyen, de nyilván sokat gondolok majd a páromra, a családomra, az nekem elég. Nincs, viszont most kaptam kabala majmot és vízilovat, úgyhogy most ezek vele utaznak. Testvéred Wendell, illetve a nagypapád milyen útravalóval küldött el téged Párizsba? Hát, hogy hozzam haza azt, amiért indulok, és amiről mindig is álmodoztam. Nyilvánvalóan mind a ketten nagy motiváció számomra.
És ki mondjuk, hogy mi ez? Tessék? Ki mondjuk, hogy mi ez? Nem szeretném.